Hosszú sorban állnak a vásárlók a 40 fokos kánikulában Pécsen. Az üzletben is sokan várják, hogy megkapják a kiválasztott terméket. Egy pécsi családi vállalkozás nyitott üzletet szertán. Nagyon boldog vagyok. Nyilván mindig meghaladja a várakozásaimat az a fogadtatás, amiben részesítik a hírt, hogy jövünk, nyitunk, itt leszünk. Ugye eddig is volt már egy szép, lassan, organikusan felépült jelentős ügyfél, köröm, viszont nem, nehezen voltam elérhető, hiszen a műhelyem nagyon kiesett a városi sodrásból. A buzatéri termelői piac volt még az, ahol ugye már évek óta szombatonként rendszeresen jelen voltam, és nagyon sokan ott is ismertek meg, és ismerték meg a termékeimet. De mérhetetlenül örülök. Szerletycsné Kovács emese pálya elhagyó pénzügyi területen dolgozott korábban. Azt mondja, nem talált olyan finom kovászos kenyeret a boltokban, amire fiatal korából emlékszik. Ezért váltott szakmát, és szívvel, lélekkel készíti a finomságokat. Ha az ember szívvel, lélekkel, szeretettel csinálja, akkor az meg fogja hozni a gyümölcsét, és odaadás, és türelem. Mert azért kifejezetten ez a pálya, tehát maga a kovászos kenyérkészítés, illetve kovászos pékáru készítés, az nem szólhat a kapkodásról. Türelmet kíván, mérhetetlen türelmet, hiszen itt hosszú órákon, egy napon át foglalkozni kell a termékkel, mire az a végeredmény megszületik, ami most itt látható a polcokon. Kedves meglévő vevőink, bocsánat. A vevők keresik a helyi termékeket, az itt készült, kiváló minőségű élelmiszereket, mondja a pécsi búzatéri piacokat szervező egyesület vezetője. A termelőknél érezhető a különbség az idősebb és fiatalabb generáció között, ez a tapasztalata. Úgy látom és azt tapasztalom, hogy vannak, akik már régóta csinálják, ugye a klasszikus nagyöregek, akinél a legfinomabb ugye a Pista bácsi, Józsi bácsi, Marika néni szőlője, Baracki a isteni finom, és a fiatalok, a generációváltás az nem mindig történik meg, illetve a fiataloknak nem mindig van kedve a termelésre. Vannak itt is jó példák, de jellemzően a fiatalok inkább a feldolgozás felé mennek. Tehát, hogyha van egy gyümölcsös, akkor nagyon jó krémeket csinálnak belőle, szószokat. Ezekkel jelennek meg aztán a piacokon, vásárokon. 2019 óta több családi vállalkozás nőtte ki magát, akik a termelői piacon megjelentek, mondja Varga Zsanett. Ilyen a most üzletet nyitó is, ahol a gyerekek már beléptek a vállalkozás életébe, így erősítve azt a mindennapokban.